Jó reggelt, napot, estét mindenkinek! Ma november 30-a van, holnap december 1-je, és hogyha december 1, akkor Cluj Eco Trail Ultra Marathon, 50 km, lesz egy kevés szintünk. Most itt vagyok, hogy vegyem ki a kitteket, itt Kolozsvár felett, ott lent látszik a város, úgyhogy megyek, felveszem a kittet, holnap pedig verseny. Természetesen itt van Deri, van Kolozsvár, és körülbelül valahol itt fogunk szaladni. Van egy kis hó, itt van Deri, itt van előd nem beszél. Na, vegyünk fel a versenyszámot. Salut! Ce faci? Bine! Merci frumos! Gondoltam, hogy itt fogom bemutatni a rajtcsomagot, hogy mit kaptunk, de túlságosan hideg van, ahhoz fúj a szél, de ezért a rajtzónáért Paul elismerésem, mert gyönyörű. Salut, ce faci? Aici, prezent. La ultra? Nu, mai micut acum așa, o ciorca de final de an. Ne vedem la viață. Salut! Na, találkozunk otthon. Akkor lássuk, hogy mit rejt a zacskó. Mint tudjátok, az első és legfontosabb az a versenyszám, ezúttal a 152. A vaska a Túrál üzletből, tavaly is kaptunk ilyen, az már nincs meg, mert megettem. Papi zsebkendő, Gold Nutrition energiagél, itt van a Light Trailhez a csipecske, és itt van a versenypóló, HG márka, a minőséggel úgy nem lesz gond. Így néz ki a póló, mint látjátok, UTMB-hez köze van a versenynek, és még tudjátok az Eco Trail, hogy kapcsolódik a UTMB-hez? A Live Trail applikációval. A sportmanagement events eseményein, futóversenyein újabban mindig ugyanazt az időmérési technológiát alkalmazza Paul, amit használnak a UTMB-n, illetve az Istrián is. Ez egy olyan időmérés, amely lehetőséget ad arra, hogy lehet élőbe követni a kedvenc futódat, hogy éppen hol tart a pályán. Ezeken az eseményeken tudjátok használni a Live Run applikációt, meg is jelenik rögtön a nevetekhez tartozó rajtszám, és igen, itt Déri Bernulnak a neve látható, ugyanis az én nevemmel volt egy kis kavarodás, és sajnos saját magamat nem tudom követni. Láthatjátok, hogy melyik versenyre vagytok iratkozva, mennyi távolságot tettetek meg, mennyi van még hátra. Van live tracking is, tudtok barátokat hozzáadni, bárkit. Hogyha úgy érzed, hogy nem tudod folytatni a versenyt, akkor ebben az applikációban is fel tudod adni, illetve tudsz segítséget hívni. Úgyhogy ez az applikáció értetek van, nektek van, hogy használjátok, töltsétek le és használjátok. Ez volt a versenycsomag, ez volt a Live Run Live Info applikáció, úgyhogy nem maradt más hátra, mint elköszönjek, mert holnap december 1-e és Cluj Eco Trail Ultra Marathon, szóval jó éjszakát! Ja igen, azt elfelejtettem mondani, hogy mindenféleképpen nézzétek végig a videót, mert idén más lesz az útvonal, mint a tavaly volt. Úgyhogy nem elég, ha csak a tavalyi videót láttad, mert idén mutatok nektek új dolgokat. De most már tényleg aludjunk, jó éjszakát, mert hamarosan rajt. Jó reggelt, napot, estét mindenkinek! December 1-je, és akkor december 1-je Cluj Eco Trail Ultramaraton. Hát lássátok, minden évben egy más arcát mutatta a verseny. Én mind a 4 évben itt voltam, legelső évben -10 fok volt, aztán volt 5 fok, tavaly plusz fokban rajtoltunk, most 3 fok van, de havazik. Úgyhogy ez egy ilyen verseny lesz, tartsatok velem! El is rajtoltunk, hát kellemes 3 fok van, de -5-re érződik, körülbelül egy
5 óra 40, 5 óra 50 percet tervezek, aztán meglátjuk. Most egyelőre itt Feleken, Kolozsvár mellett szaladunk lefele. A verseny első részén nagyjából lefele szaladunk, a szinte a második részen fog dűlni. Hát egy kicsit csúszik ez a havas menet. Itt az Eco Trail-en, hiába, hogy a 4. éve vagyok itt, hogy ilyen hamar, még a Feleki erdőben soha nem értünk be. Itt az erdőben azért van egy kis sár, de ez nem vészes, még teljesen jól ki lehet kerülni. És ott elől, nem tudom mennyire látszik, én mutatom, a város még most ébredezik. Pár métert ereszkedtünk, olyan 800 méterről rajtoltunk, most körülbelül vagyunk egy olyan 650-700 méteren, de itt még mindig havazik. Közben ide értünk az Aroma Hotelig. Ajjajjaj! Nem kéne ebben most felásni. Amúgy is hideg van, és nem jó, hogyha ilyen hamar megvizesedik a láb. Megvan 5 kilométer, 27 perc, 35 másodperc alatt, és az 1700 méter szintemelkedésből megvan 25 méter. Ez azért van, mert idáig nagy részt lefele kellett szaladni. És ahogy jöttünk folyamatosan lefele, úgy egyre melegebb lett, és a havazás is most már ilyen havas esővé alakult. Valószínű, mikor teljesen leérünk, akkor már esni fog, inkább havazzon. És az első emelkedő, de ez még közel sem olyan vészes, milyen vár ránk a végén. Érünk be Kolozsvár Orháncs negyedébe, 2 kilométernél tartok egyébként. Minden egész jó. Nagyon nem erőltetem, mert nincs semmiért így évzáró versenynek. Egy jó laza futás versenyen nem féltem. És még mindig lefele szaladunk. Nem tudom mennyire látszik kamerában, de erős hideg van, úgy összeszemben a havas eső beszél. És annyi volt az aszfalt. Hey, csá! És ott elő látszik, hogy azt a dombot kell megmásszuk. Az én mezőny már fel is ért, ahogy látom a tetejére. Mint ahogy gyermekkorunkban megtanultunk, mielőtt átmegyünk az úton, körülnézzünk, hogy jön-e valami balról, most már nem jön, jobbról jön, de addig átérek. És ott a sarok után kezdem a mászást felfele. Itt most van 1 kilométeren közel 100 méter emelkedünk. Nézzétek, hova kell feljussunk. Hát ez egy jó kis mászás. Az előző évekhez képest annyit változott ez az emelkedő, hogy az előző években arra fele mentünk, most pedig arra, de ahogy elnézem, a szintemelkedés az ugyanott van.
És nézzétek, onnan Ködből indultunk, és a hátam mögött Kolozsvár egy része. 4 éve van Cluj Ecotrail ultramaraton, és én mind a 4 alkalmon eddig itt voltam. Igaz, hogy az elsőn csak egy rövid 25 km szaladtam, de az utóbbi 3-on már mindig az ultratávot, az 50-et, és hogyha jól emlékszem, de javíts ki Paul, hogyha nem így van, az útvonal az mindig más volt. De Paul, hogy ezt az emelkedőt te soha nem tudtad kihagyni. És még egyszer ezt már meg kell ászni. Nem tudom, hogy videó mennyire látszik, de ott a felső rész bóba van. Merci. Merci. És ott elől az első ellenőrző pont. Hello, merci. Felicità, Isola Fette e cioccolato. És az első frissítő pont. Salut! Akkor azt hiszed, hogy az emelkedő ennyi volt, keveset lejössz, és mászol tovább. Azt már csokival. És az első nagy emelkedő pipa. Salut! A második emelkedőcske is pipa, és ott elől, nem tudom, látszik-e, ott most száll le éppen egy repülő. Közben megvan 10 kilométer, 1 óra 1 perc, 30 másodperc, és 182 méter a szintemelkedés, ami hát nem a legerősebb kezdés, de érzésre kellemes. És ez az új útvonal se visz egy csúnya helyen, én még errefele nem szaladtam. Habár sok évet éltem itt Kolozsváron, de erre még nem jártam, úgyhogy nekem is ez új, pont úgy, mint nektek, úgyhogy továbbra is maradjatok velem. És ismét azt tudom mondani, hogy ott szembe azt a dombocskát meg kell másszuk, ugyanis ott már látok felsétálni embereket. Tük. Ez azt hiszem, hogy a szopori református templom. ,15 km, 118 méter emelkedéssel. Azért a legmelegebb nincsen, főleg itt, ahol nagyon ér a szél. Nem hallatszik, akkor mutatom, hogy mennyire fúj a szél. Megvan 15 km, 1 óra 36 perc alatt is, és ez idő alatt 354 métert emelkedtünk. Most éppen lefele szaladunk itt a gyönyörű erdőbe. Lesz egy eléggé meredek ereszkedünk itt, és persze, hogyha meredeken le is ereszkedünk, akkor fel is kell mászni ott. Lássuk. Ez eddig jó. És nézzétek, hol kell felmenni. Hát, mászni. Most már kicsit sáros és csúszik is, de szerencsére, hogy jó cipőbe jöttem. Azért a fizika törvényeivel vitatkozni nem lehet. De
Én megtettem mindent, amit lehet. Hoppá! Eddig megvan, és most már a neheze. Megvan. 15 és fél kilométernél második ellenőrzés frissítőpont. Bună-ziua! Apă izo. Köszi. Még nagyokat nem kell frissítenem, mert van még otthonról hozott víz. Ahogy felénk magyarul mondják, várost elkerülő csendtura. Azt hiszem, látszik, hogy mekkora sár rakódott a cipőre, eddig nem volt baj a sárral. Hát itt most egy kevés az akadt, de hát melegedik az idő, olvad, úgyhogy erre számítottunk. Hát itt kell lemenni. Sikerült. Ő is ott fel. Semmi gond nélkül. Megvan. Jézusom. Remélem, hogy nem akar ismerkedni. Akkora mindegy medve. Hopp. Ott maradsz. Ügyes kutya. Ott maradsz. Ne gyere utánam. Hát én ránézni nem mertem, de kamerával követtem. De nem volt gond. Közben megvan 20 km, 2 óra 20 perc alatt, és 571 méter a szintemelkedés. Még egy laza 30 km. Most már közeledek az első kör végéhez, ugyanis a széltől a speakernek a hangja ide hallatszik, a szél ide hozza, valahol ott van, a szél az fúj, van egy kis hó is, nagy sár itt most nincs, úgyhogy megyek előre. Valahova oda kell felérjek, körülbelül 3 kilométer múlva. Onnan indultunk, tehát megvan fele a távnak, 3 óra 12 perc alatt 921 méter a szintemelkedés. Picit gyengébb, mire számítottam, de ez van, ezt kell elfogadni, ezt kell szeretni. Na, még egy ugyanilyen kör. Megvan 30 km, 3 óra 35 perc alatt, és 943 méter a szintemelkedés, akkor, amikor újból lefele szaladok. A tervezett tempónál picit jóval gyengébb, de hát ez van. Nem ismered meg a testvéredet, mi? Videót? Fasztál-e meg? Picit, na gyere! Hát Timi úgy döntött, hogy ezt a második részét fogja szaladni velem. Ő nem nevezett be, egy jó edzés lesz neki, hát. Az első körben itt sokkal cudarabb idő volt, most viszonylag a hónaphoz képest kellemes, tűrhető, de én fáradtabb vagyok, még van 14 km a végéig, de az már meg lesz. Milyen szép ott, hogy átsüt a nap a felhők felett.
Megvan 35 km, 4 óra, 7 perc alatt, és 1088 méter a szintemelkedés. Úgyhogy hát ez ma ilyen. Itt ezen a részen nagy sár nincs, de aztán lesz a vége fele. Csináljuk úgy, mintha futnék. Itt az erdőben azért elég hangulatos. Megvan 40 km, 4 óra 41 perc alatt, és 1263 méter a szintemelkedés. Már csak 10-12 km. Jó szórakozol, mi? Így, hogy a nap kisütött, már egész kellemes. Hogy? Mit mondasz? Energiára kaptál. Hát azért annyira nem, de nézzétek, hol kellett lejöjjünk. Onnan fentről, és itt kell felmenjünk. Megvan 45 km, 5 óra 22 perc alatt, és 1472 méter a szintemelkedés. Még van 7 kilométerünk, és körülbelül 400-450 méter szintemelkedés, ami nem lesz könnyű. Timi az előbb azt mondta, hogy pihent lábakkal is ez az emelkedő hosszú. Hát akkor mit mondjak én? Te élvezed rendesen. Elfogytam. Ő nem jó edző, mert kikészít. Ő kibasz. Jött Deri, hogy segítsen. Ott van elől Timi. Szerusztok! Ilyen fogatatást kikapott még, az lehet tudnom, hogy a fogatatást. Jó, hát ezért megéri beírni. Ügyes! Köszi. Na hát, most már lassan itt a vége. Kész. Ez ennyi volt. Itt van elől a finish, és megvan ez is. Megszusszanok, és akkor összefoglalom. Nos hát akkor verseny után nem csináltam meg az összefoglalót, mert nagyon elfáradtam, nagyon hideg volt, ezért most nektek röviden pár szóban elmondom, hogy milyen volt ez a verseny, miért jó, hogyha beneveztek a Cluj Eco Trail ultramaratonra, és közben bemutatom nektek Kirát is. Ő az új családtag, a kis labrador, úgyhogy Arthurnak most van egy társa. Na szóval, röviden a versenyről. Láttátok, eléggé zord időjárási körülmények között rajtoltunk. Ahogy haladtunk lefele, a havazás egyre váltott esőre, de összességében ez magát a versenyt nem befolyásolta. Talán annyiba, hogy egy picit nagyobb volt a sár, de hát erre készültünk. A verseny maga 2 kört kellett teljesíteni, 2 26 kilométeres kört, amiben volt 998 méter szintemelkedés. Az igazság az, hogy én lelkileg fel voltam készülve, szellemileg fel voltam készülve, de mivel bajlottam az utóbbi időben egy ágyéksérüléssel,
Így fizikailag egy picit most ez a verseny engem meghaladt, az időm gyengébb is lett, mint amit terveztem, de összességében elégedett vagyok, mert be tudtam fejezni, a jó hangulatú verseny volt. A második körre eljött Tim is, neki egy edzés volt, és az Eco Trail hozta az ő hangulatát, jó szervezés, vagány emberek. Idén az útvonal nekem kifejezetten tetszett, a befutóérem is szép. Én elégedett vagyok így egy évvégi, évzáró versenynek, tökéletes volt, úgyhogy jövőre nevezzetek ti is, van 3 táv, egy rövidebb 14 kilométeres, egy 25, ami most idén 26 volt, illetve volt ugye az ultratáv, amire én is neveztem, tehát mindenki megtalálja az edzettségi szintjéhez való terepet. Jó volt találkozni a sok ismerőssel, köszönöm Paul, hogy ott lehettem ismét ezen a versenyen már 4. éve, jövőre is remélem, hogy ott tudok lenni, nem maradt más hátra. Ha nem vagy még feliratkozva, akkor megkérlek, hogy itt a videó alatti piros feliratkozás gombot megnyomva iratkozz fel a csatornára. Hogyha tetszett a videó, akkor lájkold, oszd meg, mutasd meg másoknak, maradjatok egészségesek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!